A leves helyzetet. Hát, gyakorlatilag eljutottunk arra a pontra, amikor az erős maxika. Köszönjük szépen. Nem baj. Nagyon jó. Yes, please. Give me a break. Hogy a faszomba köbbeljétne ezt a trékonot? Na. Zoli, csípa leves? Csípa fasz. Bázd meg. Nem kicsit, bázd meg. Patri, jó a pizza? Nem csípa. Na. Várjál már. Sanyi. Szóval segítsen már beírni a trékonot. Tré, cob, nem? 3 betű, bázd meg. Minek össze? Tényleg. Facebook. Ez a te Facebookod, Patrik? Akkor van meg kell keresni Zoli. a Facebookon. Nem bírom. Szödeszem magad. Próbálom. Várjál. Simpson. Sajnos gyönyörűzik a homloka. De a velős hús segít. Nem? Egyébként nagyon finom. Jól esik? Csíp, csak csíp. Csíp? Még mindig? Toljad befele. Szarjál bele. Zoli nem adja föl, bazd meg. A kurva életbe. A kurva életbe. Kártyát, doktor, törlés. Törlést! Törlést! Várjál! Törlést! Törlést! Szarjál bele! Üres volt már. Lényegtelen. Lényegtelen. Törlés van. Nem lehet kihagyni a törlést. Műtét van. Eset van. Accident. Patri, jó a pizza? Jó. Jó van akkor. Fasza. Fasza. Zoli bírja. Szerintem fogni kéne kóbormacskákat és bekenni a següket vele. Jó. É,